Na, tehát itt egy alternatív kapcsolónak a bekötését fogjuk megnézni. Videónak az a célja, hogy megmutassa, hogy a kapcsolón magán rajta van ez a piktogram, illetve milyen jelöléseket keressünk rajta kezdő villanyszerelőként, ami segít egy ilyen kapcsolónak a bekötésében. Itt is látható a kapcsolónak a hátulján maga a piktogram, és maga még a kapcsolást is láthatjuk rajta, hogy hogyan van bekötve, hogyan kell levezetékelni. Itt ugye gyakorlott villanyszerelő volt, aki ezt annak idején húzalozta, az úgynevezett játszószálat, azt megjelölte, tehát ezen a két szálon alternál a kapcsolás. Ezt ő összefogta egy szigetelőszalaggal, és ez pedig maga a kapcsolószál, ő megy a lámpatesthez, a világítási áramkörhöz. Ezt az ágat külön szokták még jelölni, itt látható egy L betű vagy P betűt szoktak még tenni. Jó, tehát ott látszik, hogy melyik az a szál.